Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Light és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. A dolgok mélyére ásva számos támogató területről beszéltünk már itt a Digit Podcastban, marketingről, pénzügyről, kiberbiztonságról, HR-ről. Mégis van egy terület, ami eddig nagyon kevés figyelmet kapott. Eddig. Ma a jog és a jogi megfelelés, angol szászéknál compliance és a digitális technológiák viszonyát fogjuk a fókuszban tartani. Régi partnert és digitalizációs harcostársat köszöntünk ma a stúdióban. Vendégünk Halász Rita, a Digitaltech EDIC tanácsadója és a Blockchain Magyarország Egyesület elnöke, és elkísérte őt Spitzmüller Bence fintech és blockchain jogi és szabályozási tanácsadó, mondhatni startup jogász. Köszöntünk titeket a stúdióban. Mi is köszöntünk titeket, köszönjük a meghívást, és szeretettel köszöntjük a hallgatókat is. Köszönöm szépen is a meghívást, és köszöntöm a hallgatókat. Köszi, hogy itt vagytok. Rita, mielőtt a témára térnénk, szeretnék itt is köszönetet mondani, amiért tavaly ti is bizalmat szavaztatok a Tech Days Hungary kezdeményezésünknek, és a Blockchain Day-t ennek keretében szerveztétek, ez nekem sokat jelentett annak az induláshoz. A Digitaltech EDIC-et talán itt a Digit Podcastban nem mutatnám be, ezt korábbi adásokban megtettük már. Azt viszont én sem tudtam, hogy az üzletfejlesztés meg a technológiai bevezetések mellett jogi kérdésekkel is lehet hozzátok fordulni. Fordulnak is cégek jogi kérdésekkel? Mik ezek? Fordulnak is, igen, a Blockchain Magyarország Egyesület vesz részt ugye a Digitaltech EDIC konzorciumban, mint konzorciumi partner, és nekünk vannak olyan elsősorban blockchainhez, kriptovalutához tartozó jogi szolgáltatás nyújtásaink, aminek keretében jogi tanácsadást nyújtunk, és most, hogy ugye eljött a MiCA, és majd július 1-től élesbe is fordul, már vannak olyan ügyfeleink, több is, akiket készítünk fel az engedélyezési eljárásra. De ugyanúgy a további partnereket is szeretném mondani, akkor a NIS2 tanácsadások, képzések, workshopok is megtalálhatóak az EDIC-ben. Tegyük rendbe a gondolatokat, mert nem mindenkinek egyértelmű, hogy mi az, hogy MiCA. Ugyanígy van DORA, van NIS2, van AI Act, és még számtalan 3-4 betűs rövidítés, amiket elkezdtek használni, miközben a pénzügyi, illetve a kritikus infrastruktúra területekhez tartozó szabályozási környezetről beszélünk, amiről régen csak annyit mondtak, hogy ISO. Hogyan tudjuk egy picit így a hallgatókat képbe hozni, hogy mikortól, milyen hozzáadott értékkel kell rendelkezni, miért kell a MiCA, mindenkinek kell, tehát aki most NIS2-vel foglalkozik, annak igaz-e, hogy MiCA kell, aki nem foglalkozik blockchain-nel, meg kell a NIS2, tehát hogy minden keresztkérdésben érdemes ezt föltenni. Mit gondoltok erről? Ez maga a compliance feladat, hogy mikor, melyik rendelet, hogy lép hatályba, van-e annak nemzeti megfelelője, van-e eltérés a jogszabályok között, a nemzeti és az Európai Uniós jogszabályok között. Szóval ebben kicsit szétfeszíteni a podcastnak az adását, hogyha egyesével végignéznénk. Itt egy olyan compliance matrixra kérdezel rá, amelynek még a felvázolása is azért rendkívül problematikus. Tehát itt ebben a labirintusban tényleg nem olyan könnyű eligazodni. Ami vonalvezetőt tudok mondani és ajánlani, hogy menjünk vissza mindig a KH-hoz, hogy jogi szabályozásnak a lényege emberi magatartásoknak a szabályozása. És ha én vállalkozó vagyok, akkor tudatot súljon bennem, és legyen egyfajta józan belátásom abban az irányba, hogy ezek a szabályok léteznek, folyamatosan változnak, szigorodnak, és ezért lássam be, hogy egyébként nincsen meg az a szaktudásom, mivel, hogy én ugye jogászként nincsen szaktudásom adott esetben az agrárdrónokkal kapcsolatosan, vagy a felhő alapú szolgáltatásokkal kapcsolatosan, mert nincsen, és ezt belátom, és ha ilyen kérdésem van, segítségét folyamodok, ő is lássa be, hogy ezt ő nem tudja, ez nem triviális, ezt nem tudja, ezt a szaktudást nem tudja hirtelen magára felszedni, ezért alapos és egyébként egy együttműködő magatartásra van szüksége a tanácsadókkal együtt, azért, hogy utána ő megfelelő módon, ugye complianten tudjon működni az ő meghatározott és nagyon-nagyon specifikus területén. Hogy a MiCA-t így
helyre tegyük. A kriptoeszközök piacáról szóló EU-s rendelet, tehát a kriptoeszköz platform működtetőket, kriptoeszköz szolgáltatókat, tanácsadókat érinti ez a rendelet és jogszabály. Azt lehet látni, hogy Magyarországon is vannak kriptoeszköz platformok, és egyre inkább a szabályozás hatására, akik eddig olyan területeken csinálták ezt a tevékenységet, ahol már meglévő szabályozás volt, ők is úgy gondolják, hogy jó lenne hazahozni ezt a tevékenységet, és a kriptoeszköz szolgáltatási tevékenységre vonatkozó kötelezettséget tartalmazza ez a jogszabály összesség, és július 1-től lesz ez hatályban. Eddig ugye hatályba lépett már december 31-én, de volt egy fél éves türelmi idő, hogy akár az ellenőrző hatóságok, akár a szolgáltatók erre felkészüljenek, és a július 1-i határidő az azt jelenti, hogy ennek a törvénynek az értelmében ezt a tevékenységet innentől engedély birtokában lehet végezni. Mielőtt valaki legyintene, hogy akkor csak a kriptoeszközökre vonatkozik, akkor ez nem egy központi téma. Nem tudom, hogy nektek mennyire egyértelmű, de a világ harmadik legnagyobb gazdasága, hogyha nem csak az országokat nézzük, akkor az a kriptovaluták világa. Tehát Amerika, mármint Egyesült Államok, Kína és a kripto pénzeszközöknek a világa, így ez a sorrend, és minden más országnak a gazdasága, a GDP-je az ezután érkezik. És ezzel együtt a magyar cégeknél szerintem többen alkalmaznak emmi eszközt, de legalábbis többen beszélnek róla, hogy alkalmazhatnának emmi eszközt, mint kriptovalutát, szóval mi is ezzel kezdenénk, aztán azért az adás második felében más technológiákra is rátérnék. Volt egy kulcsszó, ami többször elhangzott, amikor készültünk erre a mai adásra, ez pedig a Trustworthy AI. Nem tudom, helyes ezt úgy fordítanom, hogy megbízható emmi. Első hallásra ez nem is jogi kategória, mármint így a hétköznapi embereknél. A bizalom egy emberi, egy személyes dolog, egy kapcsolatnak a része. Megmagyaráznátok kérlek, hogy mi ez és miért beszéljünk róla? Én jogászként nyilván jogi fogalomnak érzem, de alapvetően van benne egy piaci elem is, meg alapvetően egy emberi elem nyilvánvalóan, ahogy te is helyesen mutattál rá. Itt arról van szó, hogy amúgy is egy olyan folyamatot látunk, hogy a világ felgyorsul, és egyre komplexebbé válik, és nem értünk mindent, de használjuk. És az AI kapcsán is ez különösen fontos lesz, hogy én megbízzak abban, hogy az az adott produktum, ami ott a kezemben van, az helyes, az lényeges, az megfelelő választ ad az adott kérdésemre. Tehát amikor mi arról beszélünk, hogy trustworthy AI, vagy egyáltalán arról gondolkodunk, hogy megbízható, hogy arra támaszkodhatok, akkor a különböző elemeit kell megnézni, hogy mi az, mi az input, mi az output, és mi az a folyamat, ami ott lezajlik. És ha én ezt nem is ismerem teljes mélységében, de pontosan tudom, hogy van valaki, vagy van valamilyen rendszer, ami ezt biztosítja, hogy megfelelő legyen, hogy azokból az inputokból az a folyamat a megfelelő eredményt hozza számomra, akkor én arra tudok támaszkodni. Ez ugyanaz, mint a kiszámítható, vagy ennél több? Több ennél, mert a kiszámítható az, hogy pontosan minden alkalommal ugyanazt nyújtja. És nem pont erről van szó. Itt a kiszámíthatóságtól több, hogy ha nem is nyújtja ugyanazt, mert más az input, vagy más a folyamat, de mindenképpen hagyatkozhatok rá egyrészt, másrészt, hogyha hagyatkozok rá, és mégis nekem abból károm származik, azt a végén valaki megtéríti. És ez a felelősség kérdése. Tehát kiszámíthatóság plusz felelősség. Én így írnám le nagyon röviden és egy kicsit egyszerűsítve, hogy minkben gondolkodunk, amikor a Trustworthy AI-ról beszélünk. Ez egy nagyon fontos kérdés. Így kiegészítve a gondolatot, van egy büntetőbíró barátom, aki pont ezzel kapcsolatban keresett meg, hogy ha van egy olyan műtét, amit nem tudom én Magyarországról végez, de egy távol-keleti országban egy gép segítségével, amit AI támogat, akkor ha műhiba van, akkor ki a hibás? Ugye ezt a kérdést tette föl. És alapjában véve maga a betanító adatbázistól indul a kérdéskör, hogy ki tette bele, arra milyen algoritmus alapján, milyen típusú működési választ adott az a robot, és egyébként ebben az orvosnak mi volt a felelőssége, ha és amennyiben AI támogatta a műtétet. Jól lőttem körbe? Jól. Igen, egyébként az Európai Bizottságnak
2018-ban felállt egy szakértői bizottsága, aki iránymutatást is adott erre, hogy mi ez a Trustworthy AI, és tulajdonképpen megfogalmazott alapelveket ezzel kapcsolatban, és konkrét követelményrendszert. Csak a legfontosabbakat említsünk ezzel kapcsolatban, az az emberi felügyelet, vagy az emberi autonómiának a tiszteletben tartása, megtámogatva azzal az emberi felügyelettel, hogy ha mondjuk egy döntést hoz az AI, jelen esetben támogatja egy műtétnek a megvalósítását, végrehajtását, akkor kell, hogy legyen emberi felügyelet, aki ennek a döntésnek a hatását vizsgálja, és tud egy olyat hozni akár a folyamatba, és itt már ha ennek lesz gyakorlata, már mint a jogszabályi kérdéseknek, azt fogják igazából vizsgálni ennél a döntésnél, hogy a folyamatban volt-e valakinek arra jogosultsága, hogy ezt a folyamatot, amikor ő észlelte, hogy valójában nem az lesz a kimenetel, pláne, hogy emberi életről van szó, nem az lesz a kimenetel, ami kedvező, akkor van-e a folyamatban mondjuk egy leállítás, hogy tehát a folyamatba épített biztosítékok, emberi felügyeletek, tehát az emberi létnek a tiszteletben tartása lesz az egyik kulcskérdése a Trustworthy AI-nak, hogyha nem mint jogi kategóriára gondolunk. Akkor, amit már Bence említett, a kár megelőzése, az, hogy tudja az alkalmazó vagy a fejlesztő magyarázni a működését. Átlátható, nyilvánosan publikált. Tehát, tehát magát, hogyha Trustworthy AI-t nézzük, ennek kell nézni amit Bence is mondott, egy társadalmi hatását, hogy mennyire szolgálja a rendszer a társadalmi jólétet, kell nézni egy műszaki stabilitást, hogy mennyire stabil magának a rendszernek a működése, az adatvédelmet, az adatkezelést, és a kiszámíthatóságot ugyanígy beleértjük, illetve azt, hogy az elszámolhatóság az mindenképpen az AI rendszer mellett biztosítva legyen, akár az alkalmazó, akár a gyártó oldaláról. Én csak egy mondattal kerekíteném, hogy nagyon jó volt a kérdésed, és abban volt a válasz, amit Rita megadott, csak rövidebben, hogy ki a felelős. Tehát itt nem mi a felelős a kérdés, mert az AI az eszköz szinten kell maradjon, nem személyesíthető meg. Tehát nagyon az a szomorú, hogy azt látjuk, hogy az AI-nak a legnagyobb félreértés, hogy az valaki. Igen. Hogy ez mintha személlyel vált, mert tudok vele beszélgetni és válaszol, és egyre emberibb, de a jognak, meg egyébként azt gondolom, hogy mindannyiunknak az a feladata, hogy eszközként kezeljük, és eszközként tartsuk, és mögötte viszont legyen mindig egy ember, akihez oda tudok fordulni, hogy te ütötted be a számológépbe a számokat, vagy te mondtad a végén azt, hogy ez jó vagy rossz, te vagy a felelős érte, és azt az eszközt használtad, az AI-t, meg annak a leágazásait. Mondd el egyébként, hogy mit csináltál, mondd el, tehát megvédheted magad, hogy azért mondtam, mert, de a nap végén őt tudjuk pénzügyileg is, jogilag is, meg emberileg is számon kérni, hogy miért adtad mondjuk ezt a tanácsot, hogy miért végezted ezt a munkát. És nem csak a végén van az, hogy akkor ez lett az eredmény, és akkor ki a felelős, hanem ugye akkor már jön egy folyamat nyomon követhetőség, egy folyamat ellenőrizhetőség, és hogy a gyártó vagy az alkalmazó beépítette azokat a biztosítékokat, vagy fékeket, ami alapján ez nem történt volna meg. Nekem van egy kérdésem, amit azt gondolom, hogy nektek fölmerek tenni. Akkor, hogyha én az AI-nak fölpromptolom, a promptom ugyanaz, de az eredmény nem ugyanaz. Tehát ugyanarra a promptra egy teljesen másik végeredményt ad, az hogy tud megbízható lenni? Tehát beépül elméletben a jogalkotónak az a szándéka, hogy épüljön be egy ilyen is, hogy ha én azt kérem tőle, hogy a promptban egyfajta végeredményt generál, most mondjuk egy egyszerű fogaskerék. Jó? Tehát, hogy a fogaskerékből ő nem kezd el Picasso-féle fogaskereket gyártani, hogy a fogak teljesen máshol helyezkednek el a fogaskeréken, hanem hogy mindig ugyanazt a készterméket tudja kidobni. Ez igaz lesz erre a kérdésre? Azt gondolom, hogy szintén a folyamatot kell vizsgálni. Ugye a tervezésnél, ahogy mondod, te fejlesztesz egy elmi eszközt, elvárod, hogy ezt csinálja az eszközt, valamilyen célból, ilyen eredménnyel.
mondjuk 2 esetben hozza a várt eredményt, és azt mondod, hogy harmadikra nem hozza ezt az eredményt. Akkor meg kell nézned a folyamatot. Mi történt másként? Tehát az, hogy mondjuk az elején egy tesztelési folyamata vagy fázisa van ezeknek az eszközöknek, megoldásoknak, az szintén egy tudatos tervezésnek a része. Hogy akkor megnézed, hogy igen, akkor ment egyszer-kétszer, mondjuk veszel 5 alkalmat, abból 3-szor az elvárt célnak megfelelően működött, de 2-szer nem, akkor, amit az előbb is mondtunk, akkor megbízható az eszköz, ha neked a folyamat átlátható, és nyomon követheted, hogy mondjuk a 3. vagy 4. alkalomnál mit csináltál másképp, vagy mi történt másként. Vagy melyik adatokra, bemeneti adatokra hogyan reagál a végeredmény. Ezt is ebből le lehet szűrni, vagy Ez érdemes ellenőrizni. Annyira fontos dolgokról beszélünk. Visszatérnék az Zolinak a műtétes példájához, mert hogy ez nagyon jól rávilágít, hogy milyen tág felhasználói köre van a mesterséges intelligenciának, és milyen sokat változott egyes szektorokban a vezetői szerep. Egy kórházigazgató például ma már digitalizációs vezető is, ha tetszik, ha nem. Tehát ott például neki van egy ilyen döntési pontja, hogy egyes feladatokat az embereire, az orvosaira, vagy éppen az asszisztenseire bíz rá, vagy pedig számítógépekre, algoritmusokra, akár hardveres robotokra. És Zolinak sok adással ezelőtt egyébként volt egy másik hasonló példája, amikor egy gátnak a szabályozását egy idő után már hatékonyabb és célszerűbb volt egy algoritmusra bízni, mint egy idézőben gátőrre, egy emberi döntéshozóra. Na most, hogyha innen nézem, akkor ezeknek a vezetői döntéseknek az alapja az, hogy értékelem azt, hogy mit várhatok el egy kollégától, egy embertől, és mit várhatok el attól a számítógéptől. De a keretét nem ez adja, a keretét az adja, amiről Bence az első válaszában beszélt, a jogszabályok. Hogy én mi mentén tudok dönteni. Most egy kórházigazgató azért elég jól tisztában van az őt érintő jogszabályokkal, de egy csomó vállalkozóra ez nem feltétlenül ezen a szinten igaz, mert nem is feltétlenül annyira volt leszabályozva az ő élete korábban. Viszont ebbe az irányba megyünk, hogy egyre több mindenre van előírás, és különösen akkor, amikor ugye nagy a kockázat. Az emmi az egy tágabb fogalom, és ha csak a generatív emmit nézem, vagy éppen egy másik ágát a robotikus automatizációnak az algoritmusait nézem, és így tovább akár a műtéti algoritmusokat, ezek külön-külön is elég komplex, és általában elég nagy kockázatot is magukban hordozó eszközök. Nem véletlen, hogy robosztusabb szabályokat kell alkotni. Na most ilyen robosztus szabály az AI Act. És oda akarok kilukadni, hogy ez most ugye nagyon aktuális, idén nyártól már elég komoly változásokat hoz a vállalkozók életébe is. Nálatok itt az EDIC-ben mi a tapasztalat, hogy a vállalkozók mennyire értették meg, hogy ez mekkora változás, hogy mennyire vannak rá úgymond felkészülve, vagy mennyire jó az ő, nagy szavakat használva, emmi stratégiájuk? Szerintem nem tartunk még itt az emmi stratégiánál. Jó lenne, ha az emmi stratégia előtt ezt megelőzné mondjuk egy ilyen üzletfejlesztési stratégia egy cégnél, hogy miért akar emmit használni, fel van-e erre készülve, milyen üzleti célból, milyen folyamatot kívánnak automatizálni, milyen folyamatot kívánnak digitálisan fejleszteni, és majd amikor elkészül maga az eszköz, vagy termék lesz az, hogy akkor ennek a kockázati besorolása az emmi szerint micsoda. Nemzetközi tanulmányok születtek arról, akár a Gartnernek, hogy már amikor digitalizáció bevezetése, vagy a digitális üzletfejlesztésről gondolkodunk, ott se készítenek a cégeknek a 70%-a egy stratégiát arra, hogy adott digitalizációval mi a céljuk, mit akarnak hatékonyabbá tenni, és nem csinálnak egy megtérülésszámítást a végén. Akkor azt gondolom, hogy választottam erre a kérdésre, és itt tapasztalatban egy nagyon fontos dologra szeretném így felhívni a figyelmet, hogy nem mindegy, hogy milyen fázisban vizsgálják meg a terméket. Vizsgálni kell magát a teljes termék életciklust, és minden ponton, minden szakaszban megfelelni a jogszabályoknak, és teljes funkcionalitásában is meg kell vizsgálni egy
kockázati besorolásnál, hogy egy nagy kockázatú alkalmazás bevezetésénél a jogszabálynak való megfelelés költségei arányban állnak-e az üzleti vagy az eredményességi haszonnal, és akkor dönt a vezető, mert ott arról kell dönteni, hogy ő meg akar-e felelni majd ezeknek a kötelezettségekkel, akar-e nagy kockázatú emmit használni. Én azt gondolom, hogy nem tartunk még emmi stratégiánál, de mindenképpen a jogszabályi környezet miatt is nagyon fontos, hogy erre a cégek készüljenek. Én is hasonlóan látom, tehát nyilvánvalóan a magyar üzleti vállalkozói környezetet ismerve azt gondolom, hogy itt van még tennivaló, a tudatosságot fejlesztendőnek látom mindenképpen. Amit viszont a védelmükben is el kell, hogy mondjak, hogy ugye eddig, amíg ez a robusztus EU-s szabályozási környezet nem született meg, amivel kezdtünk, hogy a GDPR-tól most már a MiCA-n keresztül a DORA-n át rendkívül szerteágazó szabályozási környezetben kell helytállni. Eddig ugye a vállalkozónál volt ez a döntés. Tehát ő döntött el, hogy mennyire biztonságos terméket fejleszt. És nem az AI-ra gondolok elsősorban, hanem más szolgáltatásra. Viszont azt kell látniuk, és azt kell elfogadniuk, hogy most már a jogszabály mondja meg, hogy mennyire biztonságos terméket kell használniuk és nyújtaniuk a felhasználók számára. És ez egy új ezzel vitatkoznék, bocsáss meg, mert én úgy látom, hogy a jogszabály azért hagy szabadságot a vállalkozónál, nem keveset. Messzebbről nézve 2 nagyon fontos sarokkövet tesz le. És az összes többi az olyan, mint a Tetrisben, hogy az forgatható, jó? Az egyik sarokkő, hogy vannak olyan alkalmazások, amik elfogadhatatlan kockázatot jelentenek, ezért nem használjuk mi itt Európában. Teszem azt, például nem fogunk pszichológiai tanácsadást nyújtani, csak is emmi eszközzel. De mondhatnék sok példát. Ezzel majd én szeretnék erre rátámaszkodni, ha megengeditek. Abszolút. A másik ilyen sarokkő, amiben nem enged kompromisszumot kötni az európai szabályozás, az pedig a transzparencia, hogy nem mismásolhatsz most már, hogy hát én jó emmit használok, hidd el, hanem nagyon pontosan körbe kell írni, hogy ez a 4 kockázati szint elfogadható 3 szintjéből melyik szinten van. Ha több eszközt használok, akkor egyenként le kell írni azt is, hogy milyen adatokat használ. Tehát, hogy abszolút azt támogatja, hogy a fogyasztó elméletben megismerhessen mindent ezzel kapcsolatban. Azért mondom, hogy elméletben, mert olyan fogyasztót nagyon keveset látunk, aki ezt valóban meg is teszi, de ez mégiscsak ad egyfajta elszámoltathatóságot, ami eddig, ebben viszont egyetértek a Bencével, eddig nem volt. Na, szerintem ez a 2 sarokkő, de vajon szerintetek is ez a 2 sarokkő? Én csak majd mivel meglettem szóval röviden reagál, szerintem nincs vita a kettőnk között, vagy én ugyanezt szerettem volna mondani, a jogszabályok azok a minimum követelményeket írják elő, és attól többet mindig lehet adni, de a minimum követelményeket előírják. Mondok egy jó konkrét példát is, a sok magyar vállalkozó azt gondolja, hogy ha GDPR-nak megfelel, akkor mindennek megfelel, és nagyon meg szoktak lepődni, hogy egyébként pont a magyar jogszabályozás a munkajog területén egyébként szigorúbb, mint a GDPR-nak a rendelkezései, és mondom, ha csak GDPR compliant vagy, akkor az nem lesz elég. Ott még többet kell tenni az ügy érdekében, hogy kell. A Trustworthy AI-ban a magyarázhatóságnak a követelménye pontosan ezt jelenti, amit mondtál, Laci, hogy megismerje a felhasználó, meg kell, hogy ismerje, hogy rendszert használunk, az miért megbízható, és konkrétan ugye foglalkozva ugye ezekkel a technológiai törvényekkel, 4 dolog, ami mindegyikbe sarokpont, ha már sarokpontokat akarunk, az adatvédelem, az adatbiztonság, a felelősségi körök és a dokumentáció. Tehát, hogyha te azt mondod, és ez megint a társadalmi jólét, amire most ezzel a példával rávilágítottál, hogy mondjuk egy műszaki dokumentációt az ellenőrző hatóságnak, az ügyfélnek, tehát rendelkeznie kell majd a cégnek olyan dokumentációval, amiből ezt átláthatóan megismeri. És ezt tekinti ugye a bizottság szakértői iránymutatása a magyarázhatóságnak. Mindezt kiegészítve, és akkor nézzük meg az üzleti oldalt. Ha és amennyiben az egyik oldalon most ebben a helyzetben tiltanám az AI pszichológushoz kapcsolódó működését, akkor igazából azért egy versenyelőnyt is elvesztenék egy bizonyos területen. Viszont az is igaz, hogy
ne legyen pszichológus egy AI. És hogy szerintem az a nehéz ebben a törvényi szabályozásban, mint a NIS 2-ben vagy a DORA-ban, hogy hol találjuk meg azt, hogy kritikus infrastruktúra a Gina Metal BT versus a hulladékkezelő, nem tudom én, ZRT. És hogy ebben azért vannak bevételarányos kérdések. Mert nem mindenki engedheti meg magának ugyanazt a kiberbiztonsági felkészültséget, és ezt most lehet úgy értelmezni a hallgatóknak, hogy de mindenkinek meg kell. Én meg azt mondom, hogy kockázatkezeléssel és kockázatokkal arányosan vizsgálva, mit láttok? Értik a vállalkozók, akik hozzátok fordulnak, hogy mi ez a kockázattal arányos kérdés? Nyilván ehhez is kell egy edukáció. Egyébként visszatérve nagyon érdekelt volna, hogy a Buda László, ugye ő az ultrarövid terápiás szakértő, hogy mit gondol magáról arról, hogy mesterséges intelligencia pszichológus. Nagyon, nagyon érdekelne. Mert egyébként ez elvinne a beszélgetés egy másik irányba, hogy a digitalizációt valamilyen területeken tiltjuk, vagy elhatárolódik tőle egy szakma, hogy legyen egy ilyen, mert esetleg ügyfelet veszel, piacot veszel, vagy megpróbálnak vele együttműködni. És ez ugyanúgy igaz a pénzügyi szektorra, ugyanez volt a kriptovalutákkal, közben a kriptovaluta piac fejlődött, hiába tiltották, engedték. Én azt gondolom, hogy, és ez minden szakmára általános érvénnyel, hogy ezeket a megoldásokat érdemes megismerni, és megnézni, hogy működnek velük együtt. Erre jók ezek a podcast beszélgetések, vagy akár a különböző konferenciák, a Tech Days, ahol ezeket az edukációs, szemléletformáló tevékenységeket el tudjuk végezni. Amit én tudnék mondani, az egy ilyen versenyjogi szemlélet ehhez kiegészítendő, egy kicsit a KKV-k oldalára is állva, hogy nyilvánvalóan egy nagyvállalatnak van egy compliance osztálya, aki ezekkel a kérdésekkel tud foglalkozni, és van rá megfelelő erőforrás. Sőt, kockázatkezelési osztály is van. Így van. Na most egy KKV-n nem, hogy osztály nincsen, valójában ezt a funkciót sem mindig tudják betölteni, az ügyvezetésre marad. Ez önmagában egy versenyhátrány, és önmagában az, hogy nem tudnak megfelelni már csak az adminisztratív kötelezettségeiknek sem, az ad egy ilyen, bennük keletkezhet természetes averziót az egyáltalán, hogy a szabályozással foglalkozzanak, vagy megfeleléssel foglalkozzanak. Ezért azt az érdeket én jogosnak tartom, hogy a kisvállalkozásokra kedvezőbb szabályok kellene, hogy vonatkozzanak. De itt még nem tartunk. Most ugye a piac egységesítésnek a nagy hullámánál tartunk, hogy egyáltalán létrejöjjön ez a szabályozott piac, és ez azzal jár, hogy nem csak olyan vállalkozások esnek ki a piacról, akiknek tényleg nincs ott a helye, hanem olyanok is, akik egyébként ott kellene, hogy legyenek, és a jövőben várhatunk tőlük mondjuk innovációt. Tehát egy picit a bürokrácia és az innováció, meg a kisvállalati érdek az egymással ellentétbe kerül, és úgy néz ki, hogy a bürokrácia kicsit most előnyben van. Én bízom abban, hogy ez finomodni fog a jövőben. De ha már ehhez csatlakozva Digital Tech Edic, vagy az Edic Networköknek a működése, azt gondolom, hogy pont az ilyen esetekben, amikor a KKV hátrányosabb helyzetbe kerül, vagy mondjuk egy nagy vállalattal szembe, akkor ezek a térítése mentesen igénybe vehető szolgáltatások segíthetik a KKV-kat, és érdemes proaktívan részt venni ezekben a programokban, és kérni szakértői segítséget. Gyakorlatilag, aki hozzátok fordul, az egy fajta módon tölti be azt a pozíciót, amit egyébként nem tölt be a cégnél, mert nincs rá keretkapacitás, pénz. Gyakorlatilag kiszervez ilyen funkciókat, mint kockázatelemzés például, vagy mint jogszabályi megfelelésnek az elemzése. Egyébként nagyon szíven ütött, amit Bence, te mondtál a KKV-knak a versenyhátrányáról. Ez nem egy magyar probléma. Mi hajlamosak vagyunk azt gondolni, hogy fú, hát itt mert mi a kommunizmus alatt, és hogy nekünk ezt, amit kimentek Olaszországba, Franciaországba, Németországba, pláne talán egyedül a balti államoknál mondanám ezt jobbnak ezt a helyzetet. A nagy részén a világnak ez így van, hogy ők sajnos ugyanúgy bizonyos cégméret alatt szenvednek. És nagyon érdekes, mert egyfelől azt hallgatom elemzőktől, szakértőktől, konferenciákon, hogy
gyakorlatilag a KKV-k aranykorát éljük ezekben az években, mert hogy nagyon sokan rájöttek, különösen egyébként Covid alatt is, meg ugye a rengeteg startup híres, és szinte már nincs olyan cégvezető, akinek lenne valamilyen ismerettsége a startupok világában is, hogy a barátjának a fia, vagy nem tudom. Tehát, hogy van egy reneszánsz ennek, hogy a nagyvállalaton kívül is lehet egzisztenciát teremteni világszerte. Ez egy kvázi trend, ezt hallgatom, hogy egyre több ember fog vállalkozóként élni, és nem nagyvállalati alkalmazottként. Pláne nem közigazgatási, mert azt is építjük ugye mindenféle automatizációval. Igen ám, csak a másik oldalon hiába vágyom én arra, hogy ne legyek függ egy nagyvállalattól, meg hogy próbáljak valami saját területen, a saját szaktudásommal és munkámmal egy önálló cégként érvényesülni, hogyha egyébként ezt a feltételek nem teszik lehetővé. Ha olyan az üzleti környezet, hogy teszem azt túlszabályozott, vagy forráshiányos, vagy bizalomhiányos, mert ezekről még mind beszéltünk, akkor én aztán vágyhatok vállalkozni, bele fogok bukni sokkal könnyebben, mint hogyha egy támogató üzleti környezetben indulnék. Ugye milyen szempontból mondjuk azt, hogy van vagy nincs aranykor. Amit ugye nagyon helyesen kiemeltél, hogy a KKV-knak mondjuk a lemaradottsága vagy a versenyhátránya nem csak itthon, hanem Európa szerte jellemző. Ezt igazolja az is, hogy az egész EDIC Network, ugye ezek a European Digital Innovation Hubok, innovációs központokat az Európai Bizottság azért hozta létre minden tagállamban, mert észrevették ezt a jelenséget, és ennek a támogatására született meg az egész EDIC Network. És olyan szempontból éljük most, én azt gondolom, az arany vagy van aranykora a KKV-knak, hogy rengeteg feltétel, vagy rengeteg lehetőség, akár itthon, akár nemzetközi szinten most már megteremtődött körülöttük. Tehát, hogy persze a KKV-k digitális érettségének még nem beszélhetünk aranykoráról, de az, hogy ezt elérjük, ahhoz minden feltétel, én azt gondolom, most már adott itthon is, és nemzetközi szinten is. Én ezzel egyet tudok érteni, meg nagyon köszönöm a meghívást a múltkori rendezvényre is. Ez itt a félidő, úgyhogy jöjjön a Digit Podcast hagyomány, személyes szál. Hát most volt anyák napja a felvétel előtt nem sokkal. Hadd kérdezzek a nagymamátokról. Milyen ember volt a két nagymamátok? Ismertétek-e még őket, vagy nem? Illetve van-e bármilyen szép emlék, esetleg olyan dolog, amit tanultatok tőle, és megosztanátok a hallgatókkal? Én az apai nagymamámat és nagyszüleimet nem ismertem, csak az anyait, és nekem mindig az önfelett gyerekkor jut róla eszembe, és hogyha mai felnőtt fejemben, ha erre a dologra visszagondolok, akkor mindig az jut eszembe, hogy ma ez az önfeledtség hol van az emberekből, hogyan tudjuk ezt megteremteni. Ugye mindig beszélünk a minőségi én időről, de én azt gondolom, minőségi, közösségi idő is van, és én nekem mindig ezt jelentette egy stabilitást a nagymama. Egyrészt ugye hatan vagyunk unokák, és hatan voltunk vele egész nyáron, és ahogy ő szintén vidéken, és ahogy ő, mint anya, mint nagymama támogatott minket, az szerintem példaértékű. Nekem az ismert nagymamám az egy ilyen női ideális számomra, és egy-két dologban nem lenne büszke rám, például elrontom a beiglit, ami neki aztán kisújból ment, és például nagyon örülök neki, hogy a kislányom mindkét nagymamáját ismeri, és nagyon odafigyelünk erre a minőségi közös időre, hogy készülünk a nagymamáknak, készültünk anyák napjára is, mindkettőnek verselünk, dalt éneklünk közösen, és akkor unokatestvérekkel is, tehát az édesanyákon kívül köszöntjük a nagynéniket, nagymamákat, keresztanyákat, és erre így külön figyelünk ebből a hagyományból, hogy a nagymamám is minden ünnepnek egy ilyen szentelt egy ilyen szép alkalmat, és nagyon, nagyon készült rá.
Laci, te több adáson keresztül már megemlítetted a nagymamádat, úgyhogy most én ezt a kérdést vissza szeretném neked tenni, hogy most itt a lehetőség, hogy egy kicsit mesélj. Nagy örömmel mesélek. Nálam is aszimmetrikus a helyzet, mert az apai nagymamámat nagyon kevéssé ismertem. Néhány éves koromban elhunyt, úgyhogy onnan nem is tudok sok mindent mondani. Viszont az anyai nagymamámmal 12 éves koromig együtt éltünk, és nagy szeretettel gondolok rá azóta is, és bár én férfi lettem, nekem is példaképeim egyike. 2 történettel szeretném őt megvilágítani. Az egyik, amikor mentünk egy alkalommal vasárnap a Szentmisére, gyalog mentünk, nem tudom, megvan-e ez, kinek van meg a hallgatók közül, kinek nincs, hogy gyalog megyünk valahová, ma másokan kocsiban meg rollerre pattannak, és én magam is nagyon sokat kerekeken megyek, de akkor még ez nem volt jellemző. És szembe jött valaki, és kérdezte a nagymamámat valamiről, és ő megállt, és válaszolt neki, és beszélgetésbe elegyedett, és én úgy 1 percig türelmes kisgyermek voltam, utána pedig már úgy tükönültem, hogy hát menjünk. Tehát, hogy volt egy cél, hogy el akarunk jutni a Szentmisére, időre megyünk. És amikor végre ez teljesült, és tovább mentünk, akkor megkérdeztem a nagymámat, hogy hát most miért kellett ennyi időt tölteni, hát nekünk dolgunk volt. És ő nagyon kedvesen elmagyarázta, hogy azért, mert semmit nem ér az, amit fogunk csinálni, hogyha egyébként nem segítünk az embereknek. Ez a történet az ő személyiségére nagyon jól rávilágít, hogy egy másokért élő ember volt, és nála a talpra esettség, meg a gyakorlatiasság, meg egy kis huncutság, az nem cél volt, meg nem ilyen önértékelési csimborasszó, hanem egy eszköz arra, hogy segítsem másoknak. A másik ilyen kedvenc történetem, akkor én még nem éltem, de sokat hallottam a családban, tanító volt, a kommunizmus alatt ezt bizonyos keretek között lehetett végezni, például nem volt túlságosan ildomos beszélni Istenről például, vagy templomi tevékenységekről, például hittanról sem. Hát igen, ám, csak ő ugye annak idején még mielőtt ilyen rendszerben éltünk, ő például a Katolikus Lányok és Asszonyok Szövetségének egy aktív tagja volt, és ő ezt nem akarta teljesen levetközni. De hát nyilván a tanítói munkát is nagyon szerette, úgyhogy végül ő egy ilyen nagyon jó huncut megoldáshoz folyamodott, hogy ugye ki volt adva az igazgató által, hogy el kell menni lebeszélni a hittanról az összes szülőt, akiről tudjuk, hogy hittanra járatja a gyerekét. Úgyhogy nagymamám nem ellenkezett, szót fogadott az előjárónak, elment mindenkihez, és elbeszélgetett velük. A következőképpen lényegében elmondta a jövetelének az okát, én azért jöttem, hogy lebeszéljelek benneteket arról, hogy hittanra járassátok a gyereketeket. De ti felnőtt emberek vagytok, és azt csináltok, amit akartok, és remélem, hogy találkozunk jövő héten is a templomban. Tehát ez a fajta huncutság, az előjáró tisztelete, de a hitem előrébb való meg a mentalitás, ez nagyon belém égett. Ismertem mind a 2 nagymamámat, és nagyon büszke vagyok rájuk, úgyhogy örülök. Volt az egyik oldalamról kifejezetten, nem mindkét oldalról kifejezetten a vidéki mentalitást képviseltek, úgyhogy én nagyon nagy szeretettel gondolok rájuk anyák napján is, meg egyébként úgy mindig eszembe jutnak. Az én nagymamám is a következetességre, meg a szeretetteljes következetességre nevelt, vagy azt mutatta nekem. Ő tanított meg sakkozni, és 6 éves koromban kezdtem, de mind a lépésektől, és mindig, az összes szünetben mindig játszottunk, és 10 évig minden alkalommal kegyetlenül elvert, ugye természetesen nagyon-nagyon jól sakkozott, és 10 év után, és mindig elmondta, hogy itt rontottam el, ezt nézzem, de tanított is, de nem, ha nem hagyott nyerni, ő azt mondta, hogy sose fog hagyni nyerni. És 10 év után, amikor pedig fordult a kocka, és odafigyeltem, és rájöttem, hogy kereskedelemmel nyeregettem, hogy partiba kerültünk, akkor mondta, hogy most már mindent átadott, rendben van, most már sakkozzak mással. De nagyon, nagyon jó. És most már a kisfiammal ugyanígy ebben a szellemben sakkozok, hogy tudat alatt, vagy tudatosan ezt átadom neki, ezt a szemléletet. Úgyhogy 10 éven van hátra. Zoli? A nagymamám 92 éves. Nem csak hasonlít Erzsébet királynőre, egyszerűen a modora is olyan. Tehát, hogy nálunk bizniszek és alkuk működnek, és én nagy szerencsém van, mert ismertem a dédi mamámat is, aki bár már 10 éve meghalt, de hát akkor 98 éves volt. És hogy
Az a szeretet, amit ők tudnak így a mosollyal is közvetíteni, az szerintem egy elképesztően nagy energiát tud adni. Az a szellemiség, amiben ők sikerült a semmiből újra teremteni magukat, mert hát a korosztályhoz azért sok minden adódott, tehát hogy nekünk is volt elég nagy gazdaságunk, de a nagypapa nyilván alá akarta írni azt a papírt, amikor ráültették a gázrezsóra, hogy ő lemond önként. És ebből tudtak ők építkezni, újra teremteni és szeretetet adni. És azt gondolom, hogy ez a típusú szemlélet, meg az életigenlésük, az mindenféleképpen ilyen irigylésre méltó, amit én abszolút szeretem, hogy még hallhatok róla, és remélem még jó sokáig fogok róla beszélni. Vagy mindenkinek a jó indulatú megközelítése. Igen. Az tényleg egy példaértékű dolog. A Digital Tech Edikben említetted, hogy vannak díjmentes képzéseitek, nem csak szolgáltatások, képzések is vannak, és itt is vannak jogi témák. Mi a választék, és mennyire kell mondjuk jogi alap ahhoz, hogy valaki nekivágjon egy ilyen képzésnek? Én azt gondolom, hogy nem kell hozzá jogi alap, mert nyilván ezek a képzések, ezek a workshopok egy szemléletet adnak, egy eligazodást, egy iránymutatást a jogszabályi környezetbe, hogy nem csak azt, hogy mit hol keressen, hanem nyilván milyen jogszabályt mikor kell alkalmazni, vonatkozik-e az adott cégre, vagy sem, és hogy egyáltalán hogyan kezeljék ezeket, vagy hogyan használják ezeket a jogszabályokat. Ugye azok a jogszabályok, amit a beszélgetés elején is említettem, amelyeknek a hatályba lépése, vagy amik már a konkrét gyakorlati alkalmazása megszületik, azokra írnak ki, vagy írunk ki egyébként workshopokat, képzéseket, hogy felkészítsük. Eleve felhívjuk a figyelmet a vállalkozásoknak a határidőkre, és utána akkor ilyen irányú képzéseket és workshopokat tartunk, de az alap workshopok ugye először a Blockchain Magyarország Egyesületnél indultak ilyen jogi compliance szolgáltatásként, és majd miután jött ugye tavaly októberben a NIS2, így folyamatosan ugye azért figyeljük az Edikben is a piaci igényeket, és akkor annak megfelelően, ha van egy ilyen nagy horderejű jogszabály, és fel kell készíteni a vállalkozásokat, akkor ebben segítünk. Ugye tavaly 57 különböző rendezvényen kértek meg, hogy valamilyen módon formáljam ezt a gondolkodásmódot így a vezetők számára. És egy nagyon fontos summáját, most ez közös beszélgetés indításnak gondolom, hogy látjátok, hogy igaz-e az a mondatom, hogyha valaki a pénzügyeit nem akarja digitálisan látni, annak mindegy, hogy milyen kor van. Ez egyértelmű. Igen, ezzel egyet tudok érteni. Ez így van. És beszélgettünk Bencével is idefele jövet, és pont arról beszéltünk, hogy ugye, mondjuk 2 évvel ezelőtt azzal jártuk az országot olyan előadásokkal, hogy innoválj, digitalizálj. Ott rögtön egy év után meghoztuk azt a tapasztalatot, vagy álláspontot, hogy ezt nem lehet felülről megmondani senkinek, erre kell egy nyitottság. Ma már nem erről beszélünk. Én azt gondolom, aki még ott tart, hogy innoválj, digitalizálj, és nem tette, vagy így gondolkozik, az döntött, választott egy utat. Ma már ugye ahogyan kérdések vannak, akár a jogszabályok miatt is, akár a célszerűségi megtérülési, tehát minden szempontból a hogyanon van a kérdés, és így van, a döntéshez emberi tényező tartozik, és aki nem nyitott erre a változásra, annak tényleg teljesen mindegy, hogy milyen kor van, abszolút alátámasztom. Az Emivel kezdtük, de éreztem, hogy más témákra is rámennék. A következőkre gondolok, és kérlek szépen, hogy válasszatok, hogy miről beszéljünk, még melyik lehet a fontosabb. Ha csak a szabályozási részeket nézzük, akkor is így van ez, hogy több technológia is van. Az egyik a felhő technológia, nagyon sok vendégünkkel értekeztünk már, de a jogi
keretekről keveset beszéltünk. A másik a kiberbiztonság, ahol szintén sok technikai részletet érintettünk. Itt már a szabályozásról is beszélgettünk nem egyszer, NIS 2-ről is, DORA-ról is, de mondjuk érdekelne, hogy ha majd ezekkel már nem hadilában, hanem békében vagyunk, akkor mire fog kelleni figyelni, milyen új szabályok vonatkozhatnak kiberbiztonságra, bár látszólag esetleg nem is arra vonatkoznak. Aztán a harmadik, amit mindenképp javasolnék, az a szoftverrobotok és az automatizálásnak a kérdései, akár a gyártósoron, akár a számítógépünkön, ha automatizálunk, akkor milyen jogi megfelelési feladataink keletkeznek, amik a kézi hajtányos folyamatokban nem voltak jellemzők. Melyik lehet az, amit fontosabbnak éreztek, vagy több hallgatót érintett? Tulajdonképpen mindegy. Tehát, hogy amikor mi jogról beszélünk, jogi megfelelőségről, azt javaslom, hogy menjünk vissza a KH-hoz, már ennél a beszélgetésnél is említettem, hogy itt emberi magatartásokat szabályozunk. Nem technológiát, hanem azt, hogy mit lehet, mit nem lehet, hogy lehet, engedéllyel lehet, meddig lehet, ezek a kérdések. És a végén mindenképpen emberi magatartások vannak. A felhőtechnológia az azért jó példa erre, mert ilyen, hogy felhőrendelet, felhőtörvény, felhőminiszteri rendelet, felhő iránymutatás nincsen. Még a magyar kiberstratégiában sincs pontosan benne ez a felhőfogalom. Pontosan. Hát érintőleg. De hogy a lényeg, hogy és nem is lehet, meg nem is tudjuk. Tehát a jognak van egy ilyen jellege, hogy nem válhat kazuisztikussá, tehát nem lehet eseti, nem tudunk mindent szabályozni egészen pontosan, hanem mindig tipikus élethelyzeteket szabályoz, meg erősen tipizál, és ennek vonatkozásában úgy le kell bontani, hogy pontosan mit csinálok. Tehát a felhő technológia az végső soron nagyon egyszerűsítve egy adatvédelmi kérdés. Az a kérdés, hogy megvan-e az adatbiztonság, milyen adatokat kezelek, miért tárolom a felhőbe, hogy tárolom, kit tájékoztatok róla, és ha ez megfelelő, az tulajdonképpen egy GDPR megfelelésbe vagyok, és azt kell néznem, hogy a GDPR-t hogy nézem hozzá ennek a technológiának az alkalmazásához. Lehet, hogy jövőre lesz egy teljesen új diszruptív technológia, amit szintén a GDPR-nak kell majd megfeleltetnünk. Ezért a felhőtecén egy nagyon jó példának mondom, hogy ott az a lényeg, hogy meg kell nézni, hogy milyen adatokat, milyen célból kikezel, és akkor egyrészt a GDPR-nak biztosan, másrészt, ha mondjuk azok például a magyar munkavállalói adatok, akkor a magyar MT-nek biztosan, ha pénzügyi adatok, akkor rögtön a hatalmas, robosztus Európai Uniós pénzügyi szabályoknak biztosan meg kell felelni. És akkor innentől jön az a kérdéskör, hogy ténylegesen mit csinálok, mit kezelek, és megfelelően tájékoztatom-e az érintetteket. Ha ez mind megvan, kipipálom, akkor járok el a jogi megfelelően a jog szempontjából. Kiegészítenéd, Rita, valamivel? Amit már említettem, hogy adatvédelem, adatbiztonság, felelősségi körök és dokumentáció. Ugye mi lehet még a felhő technológiáknál, ami kérdésként bejön, az adatmegosztás, az adattovábbításnak a kérdése, akkor kifelel, és ha tovább megyünk, lényeges kérdések, EU-n belül, EU-n kívül továbbítunk adatot felhőbe. Hol működik a felhő? Ezért fontos, hogyha mondjuk van a cégnek egy adattérképük, hol vannak az adataim EU-n belül, EU-n kívül, akkor milyen szabályok vonatkoznak ránk. Tehát, hogy meg kell nézni, vagy hogyha a felhő utána kombinálódik, emivel akkor már bejön ugye az AI-eknek a szabályozása, és ugye meg kell nézni a NIS 2-nek a megfelelését. És hogyha ez az egész rendszer pénzügyi vagy egészségügyi környezetben van, akkor megint szigorodnak a szabályok. Tehát, hogy ezt tehát tényleg ezt a holisztikus szemléletet tudom mondani, hogy a vállalkozások ezt a fajta szemléletet sajátítsák el, és magukra koncentrálódjanak, vagy koncentráljanak. Az adattérkép az egy dual use technológia. Ezt a hallgatók kedvéért szeretném nagyon erősen kihangsúlyozni, hogy az egyfelől egy jogi megfelelési eszköz, főleg ha GDPR-nak akarunk megfelelni, hogy milyen adataim vannak és hol vannak, de másfelől az egy vagyon, az egy adatvagyon, ami egy tőkebevonásnál, egy cégértékesítésnél, akár egy generációváltásnál, vagy csak egy egyszerű növekedési stratégiánál egy kulcskérdés, hogy tudom-e, hogy milyen adataim vannak. Tehát nem
nem kérdés, hogy megérje megcsinálni. Nem csak, hogy nem kérdés, Laci. Ezt most kiegészíteném ezt a gondolatot. Kötelező elem. NIS 2, Dora, Mika, AI Act. Az első lépés az gyakorlatilag egy gap elemzés, aminek az egyik része az adatkörök kérdéskörét érinti, és ennél fontosabb nincs. És ez az adat térkép, amivel nem tudnak mit kezdeni. És egy ilyen múlt héten a Digital Banking konferencián sikerült bejelenteni az ODN IT új üzletágát, ami a DSI Analytics, ami ez az adattérkép felmérését fogja végezni gyakorlatilag. Mert azt látjuk, hogy elkészülnek a gap elemzések, és a gap elemzéseket már nem hozzuk vissza vízió, stratégia, döntéshozatal, előkészítés, új technológiák bevezetése kérdéskörre, ami azt gondolom, hogy ebben mindenféleképpen ezt a gondolkodást, ezt nem hogy alátámasztja, hanem még ki is egészíti. És egyébként még egy kiegészítő gondolat ehhez, hogy nem a technológiát szabályozzuk, és remélem ebbe Bence meg fog erősíteni. Az AI-ekkel, ahogy foglalkozunk, van benne egy kulcsrész, ami ezt szerintem szintén alátámasztja. Amikor a technológiát kutatásfejlesztés céljára fordítják, vagy innovációról beszélünk, azt nem szabályozza az AI Act. Arra nem vonatkozik. A felhasználásra vonatkozik. A felhasználásra vonatkozik. Tehát, hogy ez egy törvényi kitétel is, és szerintem ez egy nagyon fontos megkülönböztetése, hogy a felhasználásra és az alkalmazásra koncentráljunk, mert magát a technológia az AI Act-ből is ilyen szempontból kikerül, ha mint innovációról vagy kutatásfejlesztési termékről beszélünk. Ezt csak megerősíteni tudom, Zolira rá kapcsolódva azt is kell még látnunk, hogy ez gyakran nagyon olyan plastikus kérdésekben érhető tetten, hogy bejön hozzám egy KKV, és azt mondja, hogy most csak az adatvédelmi szabályzatot készítsük elő. És megkérdezem tőle a keresztkérdést, milyen adatokat kezel. És így körülbelül felsorolja, hogy név, cím, e-mail, telefonszám, meg még mondhatod, és akkor megkérdezem, hogy jó, és miért? És akkor erre nincs válasz. Itt kezdődnek a problémák. Tehát ezt kell alapvetően végig gondolni, hogy itt célhoz kötötten kellene keresni. Nem így, tehát mindig azt szoktuk, a versenytárs is azt kezeli, ilyen válaszokat szoktam kapni, hogy fölment, megnézett 4 oldalt, ott ezeket az adatokat kérték be. Hát ez egyik irányból nézve probléma, mert mondjuk nem tudsz egy ilyen szabályzatot megalkotni, ha nincs válasz a miért kérdésre. Másfelől meg egy lehetőség, ugyanis ha erre a kérdésre születne egy válasz, már pedig sok cégnél átéltük szerintem itt mind a négyen az asztalnál, amikor megszületett a miértre a válasz, akkor az egy szintlépés a vállalkozás életében. Az egy olyan erőforrássá válik a növekedésben, ami addig hiányzott. Itt a vége felé még egy perspektívát, a nemzetközi kérdést szeretném, hogyha megpendítenénk röviden. Ugye az EU-ban nagyjából egységesek ezek a szabályok, ezt végig beszéltük. De vajon mennyire figyelnek erre az EU-n kívüli szolgáltatók, vagy legyintenek azt mondja, jó, akkor én megérek Ázsiából, meg Amerikából, illetve mondjuk naponta olvasok ilyet, hogy a világkereskedelemben milyen megbicsaklás történik, milyen vámot vezetnek be, vagy milyen túlszabályozást léptetnek életbe, hogy védjék a belső piacot, meg egyebek. Szóval mit tehet ilyenkor a cégvezető, aki meg mondjuk nemzetközi szinten szeretne működni, vagy értékesíteni nemzetközi szinten a saját ilyen szabályozásnak is megfelelően készülő dolgait, vagy éppen igénybe szeretne venni egy következő jó technológiát emiben, blokkláncban, stb., és nehogy Isten nem csak európai szereplőben szeretne gondolkodni. Elsősorban ugyanúgy válaszolja meg magának azt a kérdést, hogy biztos akar-e menni abba az adott tagállamba, és ott szolgáltatást nyújtani, tehát nézze meg, hogy szükséges-e. Ha az a válasz, hogy szükséges, akkor utána tekints át, hogy ott vannak-e speciális szabályok, létezik-e ugyanolyan gold plating, mint amit ma már többször említettem, hogy a magyar munkajogi szabályozás szigorúbb a GDPR-nál. Ezt a hallgatók most már meg is tanulták szerintem, és oda fognak rá figyelni. Nem, majd föltesszük kérdést. Igen, ez a keresztkérdés. De hogy ugyanez igaz Németország vonatkozásában, és ugye már nem EU tag az Egyesült Királyságot, meg hatványozottabban igaz, hogy ha kell mennem, akkor nézzük meg, hogy ott szigorúbbak-e a szabályok, és ha igen, akkor
egyszerű, be kell tartani, pont, és annak kell megfelelni. A nehezebb kérdés az, ami már egy üzleti kockázatot jelent, hogyha én úgy gondolom, vagy a jogászok úgy gondolják, hogy ugyan szigorúbb a szabály, vagy eltérőbb a szabály, de lehet, hogy jogszerűtlen és támadni kellene. Mert ilyen is van, tehát erre nem akarnék konkrét példát mondani, de vannak olyan tagállamok, amik olykor szembe mennek az Európai Uniónak a szabályozásával, és az ideig óráig hatályos, és meg kell felelnem, de utána kiderül róla, hogy nem kellett volna. Mit gondolsz Igen? a szolgáltatói oldalon? Mert azért igen? Most aránytalan, amiről beszélgetünk, kevés cég van, aki Magyarországról szolgáltat Európába, de még kevesebb, aki mondjuk nem globálisan is szolgáltat. Viszont sokkal több cég van, aki meg igénybe vesz szolgáltatást, akár nem csak Európából, hanem Ázsiából vagy Amerikából. Ott hogyan lehet kezelni ezt a megfelelési kérdést? Az egyre szigorúbb EU-s szabályoknak való megfelelést? Én úgy látom egyébként, hogy ténylegesen, hogy kezelik, az, hogy megfelelnek neki. Tehát az Európai Uniónak az a politikája, hogy egyébként ő a világnak a szabályozó szerve legyen, az nagy rész működik. Amit én látok, hogy különösen kínai cégek esetében, akik Európába szeretnének tevékenykedni, átadni, szolgáltatni bármi, igenis foglalkoznak a GDPR-ral. Pontosan tudják, hogy Európában sokkal-sokkal szigorúbb és eltérő gondolkodást igénylő adatvédelmi szabályok vannak, amit Kínában meg lehet csinálni, akkor a töredékét sem lehet megcsinálni az Európai Unióban. Ezért van egy kínai vállalati policy, ami megfelel kínai, meg egyébként a globál elvárásoknak, de Európa tekintetében a GDPR alapú megközelítés például működik. Az rendben van, hogy ugye az EU betölti ezt a nagy globális szabályozó szerepet, de én azt gondolom, hogy egy kicsit el is szigeteli a cégeket Amerikától és Kínától, mert azt kell megnézni egy cégnek, hogyha terjeszkedne, aki egyenlőre, ha a szabályozási compliance vagy szabályozók kiadása ilyen ütemben fog történni, az már az üzletfejlesztés egyik kulcseleme lesz, hogy megnézi, hogy a terjeszkedésnél a jogszabálynak való megfelelésnek mekkora a költsége. Ez kérdés, hogy üzleti szempontból megéri a cégnek, vagy akkor le kell mondani a területi terjeszkedésről, de ez mit jelent neki üzletileg. Tehát én most azt látom, hogy igen, betölti Európa ezt a szerepet, egy picit szigeteli is a cégeket, de lehet ez pont cél, hogy erősödjön az európai gazdaság, és itt tartja Európába, és a világ méretű skálázódás, de szerintem a velem ülő szakértők is mondanak majd erről véleményt, azt viszont megnehezíti. Nagyon egyetértek. 2 probléma kör jutott az eszembe. Az egyik, legyen egy magyar cég, egy bérelt nyomtatóval, és egy NIS 2 3-as kategóriába eső szabályozási réteggel. A nyomtatógyártó egy szolgáltatást nyújt. Nézem, hogy elfogyott-e a festék tonered, vagy nem. Ezt az információt jelen pillanatban, ha be kéne tartanom minden ide vonatkozó szabályozást, akkor ezt a nyomtatót ő nem használhatja. Tudnélik, maga a szolgáltatás Európán kívüli országba érkezik, és akkor, ha szakértőként visszakérdezek szakértőktől, hogy is van az adat továbbítás és az adatkezelés része ebben a pillanatban? Ez az egyik gondolatom. A másik gondolatom pont az innovációnak a rugalmatlanságát hozza magával. Van a kedvenc telefonom, ami körte, és ebben a körtében kifelejtették az AI-t. Azt a funkciót, amit egyébként tudnék használni. Kivéve Európában. Ezzel hosszú távon egy ilyen elszigetelődés fog bekövetkezni, ahol egyetlen cég, egyetlen megoldása sem lesz költségek miatt beduplikálva, hogy de Európában legyen jó, meg nem Európán kívül, meg negyed annyi költségben működjön. És akkor itt most ezt az egészet, hogy körvonalazni tudjam. Van a magyar szabályozás a digitális aláírásra, meg van az amerikai szabályozás a digitális aláírásra. És hogy klasszikusokat idézzek, az egyikben elvisz él.
mert hogy az történik az amerikai típusú szabályozásnál, hogy létre tudok hozni egy Elvis nevezetű felhasználót, és az Elvis nevezetű felhasználó digitálisan hiteles aláírás tud tenni. A magyar ezt nem teszi lehetővé, tehát nekem garantálnom kell Elvis személyiségét. Tehát én azt gondolom, hogy a kettő között van valahol a megoldás, de az egyik oldalon egy túlszabályozás soha nem fogja azt hozni magával, hogy egy piac ne úgy tekintsen a pirosra, hogy óvatos zöld, vagy veszélyes sárga. És ez szerintem ez már probléma, és amiért ezt az egészet elkezdtem mondani, és ezt a Digital Banking konferencián is elmondtam, hogy megjelent egy Shadow AI nevezetű cucc, ami azt okozza, hogy minden munkavállaló, most értsük jól, ez egy nemzetközi kutatásból esik ki, hogy 83%-a a munkavállalóknak már pedig a saját laptopján futtatja a céges adatokat. Az AI-ban, abban az AI-ban, amiben nincs kikapcsolva, hogy tanulhat, és abban az AI-ban, amire nincs rálátása a céges IT rendszernek, policynek, és nem fogjuk tudni, hogy az adatbázis, amit az AI használ, amiből tanul, az mivel van meghekkelve. Az jutott eszembe, hogy hát régen is kivittük a céges adatokat így munkavállalóként. A cégből például egy kocsmai beszélgetésbe simán belekeveredtek a céges adatok, ha szigorúan vesszük. Bólogat mellettem a jogi kolléga, ezt csak a Spotify hallgatóknak szeretném jelezni. Igen ám, csak ott mondjuk lehet, hogy 3 hallották. Ha viszont ez egy ilyen Shadow AI alkalmazásban zajlik a laptopomon, amit ne adj Isten véletlenül, vagy a laptopomat, vagy az AI alkalmazást meghekkelték, vagy de is hekkeljék meg, csak legyen ott egy nagy cég mögötte, akinek az összes alkalmazottja AB hozzáfér ahhoz az adatbázishoz, az nem 2-3 ember, aki mellettünk ült a szomszéd asztalnál. Azt hiszem, hogy Ritával abban maximálisan egyetértek, hogy elszigetelődtünk Európában, de ez még önmagában nem akkora tragédia. Ami inkább zavar szerintem sok céget, hogy ez az elszigetelődés sem egyenlő a 27 tagállamban. Mindig vannak egyenlőbbek. És itt visszautalva a gold platingre vagy túlszabályozásra, tehát nincs egységes piacunk, éppen ezért Európán belül sem könnyű skálázódni. Ha csak azt nézem, hogy mondjuk 3 másik országba szeretne egy magyar KKV 5 év alatt terjeszkedni, nincs az az ütemezés, amit ne lehetne alábecsülni ez ügyben. És már csak azért is, mert mire oda jutok, hogy megértem a különbségeket, lehet, hogy már megváltoznak. Tehát, hogy ez nem egyszerű. És akkor nem beszélve arról, hogy messzebb. Igen ám, egy előnyre azért föl szeretném hívni a figyelmet, hogy egyre többen figyelnek föl erre a piaci lehetőségre, hogy Európán kívül néha könnyebb terjeszkedni, mint Európában. Mégpedig azért, mert hogy és erre hadd tegyem hozzá, hogy nem csak én, hanem befektetők, sőt amerikai, tehát az elvileg legjobbnak tartott kockázati tőke és egyéb tőkebefektetők is felfigyeltek, hogy aki Európában képes szolgáltatni, az szinte bárhol a világon megállja a helyét, hiszen itt a legszigorúbb a szabályozás, de hát nagyon könnyű kivinni innen dolgokat megfelelési szempontból. Lehet, hogy üzletileg, meg üzemeltetés, sok más szempont van, ezt elismerem, de ma ez volt a témánk. Másfelől viszont az Európai Unióban is azért kezdik felismerni ezt, és próbálnak, és egyébként szerintem az AI Act erre a legjobb példa, próbálnak olyan szabályokat alkotni, ami igyekszik elkerülni ezt az elszigetelő hatást, és igyekszik nem elbátortalanítani azokat, akik, mint a kört és telefon, nem próbálnak ide szolgáltatni azért, mert hogy itt mások a szabályok, mint otthon. Most ez a két piaci szemlélet, vagy stratégia, hogyha ilyen nagy szavakat használnék, ez most versenyez a világban. Kínában is versenyez, az Egyesült Államokban is, hogy Európát minek tekintem. Ugye minek nevezzelek Európa? Van, aki annak nevezi, hogy jó, hagyjuk, és van, aki azt mondja, hogy még így is jó. Sőt, egyre jobb lesz. Most ez versenyez. De hát én azt hiszem, hogy ennyire lehet egy óra alatt a mélyére ásni a dolgoknak, különösen, hogyha jogszabályokról van szó, amit a tanult kolléga említett, hogy több podcast adás is kevés lenne, hogyha igazán a mélyére szeretnénk ásni, inkább bízzuk a szakértőkre. Rita és Bence, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok és segítettek nekünk ezekben a témákban. Mi is köszönjük a meghívást. Nagyon szépen köszönjük. Köszönjük,